lesz még az egész családot. Akkor csak fasztól én Majdnem megértem a Egyből címet tettek. Bombázom, bombát nem lehet helyni semmit. Na sziasztok drága kedves nézőim, én ismét Robi vagyok. És amint láthatjátok, egy újabb vidám Sims 3 gameplay második rész. Lehet, hogy nem látjátok, de én mutatom, hogy második rész. Na, én azt mondom, vágjunk is bele. Felbaszott. Azzal kell foglalkozni, hogy mivel most, és mi lesz ma. Na jó. Tényleg skacok, hogy mondjam, hogy már, hogy veszek vízit, hogyha mondtam, hogyha nem mondtam, akkor most elmondom, hogy szerettem volna venni egy vízipipát, mondjuk csak VP-nek, mert nem akarok hangos lenni, anyám még nem tudja, stb. És akkor, milyen? FPS lett, mindegy. És akkor hát ma meg is vettem, úgy minden úgy történt, ahogy terveztem, csak VP vlog még picikét arrébb van, mert odaadtam anyámnak a fényképezőgépet, kivitte a céghez és még nem hozta vissza. De ne aggódjatok, hamarosan mit lesz. Na, mit akartunk? Ja, élni az életet, mindenünk megvan, szóval vissza élő módba, és akkor ennek a picsának találunk valami melót. Mit akar csinálni? Sajnálni és így bármilyen. Figyelj, legyen orvos, hát otthon és munka, nem, otthon és munka, és akkor lássuk csak ja, állások, bocsánat. Azt mondja, hogy akkor azt mondja, hogy lássuk, nézzük meg, hogy mennyit fizet a mi az a mennyi lesz a fizu, hogyha orvosnak állna be ez a picsa. Azt mondja, hogy 22 simoleon per óra. Hát nem, mert láttam már sokkal jobb ezért tehetsége. Nem tud tanár lenni, vagy valami hasonló. Város ez a céges felhő katona. Ez a újságírás, ez a tudjátok, ez a tolvaj, rabló, stb. Na, macska meg nyávog. Őszintén remélem, hogy nem hallatszódik bele a videóba. Akkor helyezkedjünk el mondjuk bűnözésben. Nem tudom. Nézzük meg. Na, ez már jobban fizet, 25 simoleon per óra. De ez még így is kevés, mert... Te, tudós, ez mennyit fizet? Válaszol tudományos hivatást. Nem, azon nem semmi, öcsém. De csak most látom, hogy elhalad az ikonok mellette a színem. Hát így, tudjátok, így arrébb mozdul, vagy valami, értitek. Ezt még nem... Na, erről beszéltem, ez pedig 44 simoleon ad óránként. Egyébként, aki nem tudná, a simoleon az a Simsben a fizetőeszköz. Hivatás elfogadása, hát.
Azt mondja, hogy hétfőn kezdünk 11 voltja, jól olvastam. Nem tudom, gyorsan mondta. Mi az? Igen, mi baja van ennek? Befejezetlen szoba. Jó, nincsen befejezve a szobát, fiam. Aha, értelek. Hát marad pénz festésre. Nem tudom mi. Várjál, mi a kedvenc színe? Zöld. Akkor zöld lesz. Csak... Csak 90 volt. Jó ez. Visszailletmódba akkor? És akkor hogy tetszik neked, jól van? Új holmez, mert nagyon szeretnék új cuccokat vásárolni a otthonukba. Kényelem van. Ja, igen. Lássuk. Megmondani. Hát ott fekszik a ízén, hát hogy menne le az energiája, basszus. Szórakozás. Itt nincsen szórakozási lehetőség. Most valami nagyon rossz jutott az eszembe, de... Hát inkább nem... Beszélj. Mi az barátságos? Elkösödjön az ujjád. Itt láttam ott, barátságos. Beszélgessek a számítógéppel. Azt hittem már kérje meg, ha szerezzem be számítógépet. Különleges beszélgessen a számító. Beszélgessen, hát. Ez a baj, hogy nekem az a nagyon rossz ötletem támad, hogy venni kéne egy gépet. Természetesen ezt cheatelnem kell. Nagyon befejezetlen ház. Most nem tudom, cheateljek-e 2000-et, vagy... Elnézést kell mindenkitől kérnem, de muszáj, mert nem hagy elég pénzt a játék. Muszáj, gyerekek, sajnálom, de nem jól állunk. Na, akkor most jöhet a dolgozószobám. Először íróasztal kéne szerintem. Mindenképp először egy íróasztallal kezdjük. Az az én meglátásom. Jöjj, nem. Mondjuk ide. Meggondoljuk ide. Nem. Akkor ide. Számítógépek. Te vagy drága! Kapsz egy ilyen szart, fiam. Gyert, jó, szevasz. Most már tudsz szórakozni. Pöcs. Találjon munkát, lehet ilyet. De azt mi az teenager, szóval suliba kell mennie. Ezt nem értem. Mi bajod van? Mauzóleum, hangzott. 33 szimuló per óra. Hétfőket, péntek, szombat, nem, a hétvégét nem. De nem, mi van? Érdeklődő a szaftos percben. Igen, úgy valami. Kell neki íróasztal. Olcsó, akkor meg.
Gyere ide. Mindegy. Akkor azt mondja, hogy találj munkát. Te pedig várjál, oda kell egy. Na szóval, ott tartottunk, hogy nekünk kell egy étkező csasztal. Most gondolkodom, hogy jó, kezdetben jó lesz ez is, de ez ilyen nyugacsos, vagy mi ez? Még kicsit sötét van ott, nem látok semmit. Jó van, székek is kell, jó, kis gagyikat kapnak. Jó lesz az nekik, tudom én. De ez ilyen kültéri szék, hagyjál már. Kapnak ilyet. Na, macska megint nyelvon, mert be akarsz jönni. Nem engedem be. Figyelj, hogyha olcsó az íróasztal, akkor beszélj neked is egyet. Olcsó ez. Mi az olyan kefal? De... Ja, ezzel vissza. Csak nem láttam. Egy cica nyávog. Adja valami hobbija. Fú, te, megírja ez. Megint nem lesz semmi. Jó, figyelj, én azt mondom, hogy foglalja el magát. Jó, és akkor most fes! Akarolja a festést. Kicsi. Jó, beengedem a macskát, mindjárt jövök. Na, fiúk, lányok, nem telt el hosszú idő, csak pár másodperc, míg beengedtem a macskát, mert már... Jaj, szegény. Most milyen nyelvogjan. Leül ide az asztalommal, monitor elé, és akkor simogatom, hát. Most mi van? Most miért nem? Csak én még nem látok tőle, de... Aj, mindegy is az. Ezt átrakjuk ide. Na, cica, nem mocorog, mert bedurcizok. Szórakozás megy fel. Hamarosan eszik. Érzés, igen, a szórakozás. Jó, akkor te mehetsz szarni. Gyerünk, használjad. Pöcs. Ez hogy van? Ennek pedig az éjsége egyre. Azt mondom, hogy jó, akkor várjál. Ez a picsa süssön. Szolgálja fel az ebédet. Jó. Sajtos makaron. Sajtos makaron. Úgy ám. De ez még akkor ilyen félkész kép lesz, nem? Ha ezt most befejezi. Na, csináld már, picsa. Csináld már. Basz meg. Csináld. Csináld meg. Kőkaja a kölyöknek. Kölyöknek kő a kaja. Úgyhogy csináld. Egy ötletem egyébként. Jó, hogyha ezt így összeteszem. Még... De ne ezt.
Nézd meg most még. Így még nem látszódik, hát. Na, a cica mozgolódik. Hagyd abba a cica. Mérges leszek. Azt mondja, hogy ezt miért is nem? Jó, ott vannak ők, gondolom. Na, nem mozgolódj. Nem meghalsz. Elég durván. Elég durván fogsz megdőlni, hogyha ezt mozgatod. Utána vegye el a képet. Az ilyenkor csinál ebédet, beszarok. Nincsen világítás. A többi szobába elfelejtettem. Na mindegy, gyorsan megcsináljuk. Lámpák. Azt mondja, hogy ez mi? Ezek ilyen falra, nem? De. Na várjál. Ez mi? Ja, ez. Nem kell ilyen. Ez mi? Nem. Rohadt életben nem találok rendes lámpát. Ez az. De csak egyet teszünk. Ide is kész. Majdnem, hogy lenulláztuk magunkat. Na jó, megy le fel az éjség, de csináljad már. Csináljad már, te picsa. Mindjárt megdöglenek ezek az éjségtől. Ja, jól mondtam. Igen, forró, képzeld el. Ilyen picsa. Ne szólom. Milyen fagy? Ez hol van? Ja, hogy elment fül. De ez csak úgy. És nézd meg, hogy nem eszik. Rémes minőség. Gondoltuk. Jó, ez akkor most. Menjen zabolni. De milyen? Azt miért ott kell, bazd? Ez hihetetlen, gyerekek. Hihetetlen, ott van az azt. Ja, az elmosogat majd. Ha megalázz a szemeted mi? Jó, takarodj aludni. Nem? Aludjon. Ez... nem használd. De sokáig tart neki felkelni. Igen, srác, az már alszik. Jó ötleteim vannak a szobával kapcsolatban. Majd ide jön egy gitár, mert azt tudom, hogy azt kell majd.
Várjál, mit vannak egyébként? Nézzük meg azt, hogy elektronika. Mit lehet csinálni? Jaj, tévé, basszus. Várjál, gondolkodom. Mondjuk ezt áteszem ide, ezt így ide befordítom. Ezt akkor meg kéne hosszabbítani, csak nem lehet a falak miatt, mert ugye arra átéred. Jaj, nekem. Kicsi a szoba, amúgy az az egyetlen hátrány. Mindegy. Hát most nem tudom mit csinálni, csak úgy 3-ig reggel lesz. Van számla? Nincs. Tehát ezt kiteszem már. Ezt. Várjál. Ezt ide? Ezt pedig ide be a soromba. Hoppá! Azt így ide bevágjuk. Jaj, hátam. Elnézést, tehát egy kis vágás. Véletlenül leállítottam a felvételt. Fú, te hallod ettől, hogy nézem, hogy aludnak ettől én is álmos leszek. Hoppá. Nem tetszik nekem befejezetlen szoba. Szopakodj még itt velem. Mi az a stílusú létrehozása? Ja, ez a szar. Ó, hogyha már lehet ilyet, inkább ezt. Mondjuk. Ha betöltene tudnám, hogy mondjuk. Ez milyen? Ez tök jól néz ki. Csak hát hogy annyira mégsem. Ez egyáltalán nem néz ki jól. Nem is tudom, hogy lehet ilyet. Ez egyáltalán nem néz ki jól. Ez az eredeti. Milyen ez? Ez nagyon jól néz ki. És várjátok még hozzáillő izét is. Lehet színezni, beszarok. Ez pedig legyen. Régi fehér. Ugyanazt kell neki. Akkor széket is hozzáigazítjuk. Ez is jó, legyen jó és fekete. Ez az. Az nagyon jól néz ki. Meg valami, hogy legyen már ez valami fa. Igen, csak legyen full fekete. Nem látom. Nekem jó. Most nem került semmibe. Azt szeretem. Alapból vannak. Minden ilyen barna lesz. De egyelőre ennyi meg.
Én még nem alusznak. Ja, szobát akartam kifesteni rohadt kurva életbe már. Neki mi a 90 cél? Nem tudom, de most fehér lesz neki a szoba. Nincs elépér. Nem. Ne, már hogy 4 Leon kéne. 8. 4. Valami olcsó. Mindjárt legyen akkor barna. Úgyis holnap munkanap, és akkor úgy lesz. Ez de unalmas rész, halljátok? Egyébként rájöttem, hogy ez a fekete asztal nem illik a zöld falba, szóval megjön a fűző is, majd tudom is, hogy milyen lesz. Én ilyen indián ősz szürkére gondoltam. Tudjátok, olyan ősz szürke, mint ami az indián hajában van. Nekem például olyan indián ősz szürke a falam, és tök jó, nagyon szuperül, nagyon jól néz ki. Szóval ezt akartam elmondani, igen. Ez még meddig ok? Hát hülye, ez mindjárt fel kell, és holnap suli. Vagyis ma van suli. Ugye arra elraktátok azt a szart. Elrakták. Mennyi az idő? Már itt a telefon. 10 perc múlva 8. Assza. Na, mi az, reggeledik, vagy? Ja nem, ez a pöcsög kell fel. Egyébként a pöcsög az a, szerintem rájöttetek, hogy a köcsög meg a pöcs keresztezése, csak egyes retardáltak, egyes retardált osztálytársak nem ismerték. Vagyis nem azt akartam mondani, hanem azt akartam most mondani, hogy nem értették, hogy mely két szóból áll ez. Mindegy, vannak ilyenek. Milyen gyökerek vannak. Csevegjen valakivel. Nem hiszem, hogy minden jobban. Ja. Mindegy, ezek elmennek. Az elmegy suliba, az elmegy dolgozni, és szerintem ennyi lesz majd a videó. Együtt lógni ág. Ja, együtt lógni ág ide színnel. Ja, biztos. Pompásan érzi magát, Robi olyan jól érzi magát, hogy a szinte már büntetendő kipjelent, sem egyszerű, mint jobb lábbal kiállni a bővenban időt az ágyban. Kényelmes. Ja persze, hogy kényelmes, tudom én, mi kell a színeknek. Jó, ez a picsa is felkelt, azt mondja, hogy ha még 5-4 óránk mielőtt még jön értünk a munkakocsi, jó, fürödj meg, te hülye picsa. Hopp, FPS lag volt. Epic lag. Akkor mit akartam még, hogy jönne a picsánál van a kép. Ja. Akkor mi az? Ó. Szerintem faszántosan néz ki a szoba, csak ezt inkább átrakom majd valami máshova. De egy egyenlőre a képet azt kiteszek majd. Hát, színletek.
Ah. Tökéletes név, hallod? Nem oda, öcs. Úgy. Gyorsan mindjárt fürödnék, te. Gyorsan. Ja, nem, higiénia, az fel van. Jó, higiénia fel van. És csak neki elfürödni, nézzétek meg. Igen. Jó, gyorsan. Üríts el. Használd, jó, gyorsan. Nem tudsz kajolni, gyorsan. Rakja valamit. Megkaroskedni, jó. Jó, nincs rá idő, hát. Bocsika. De ez miért jön ki? Jó, ugye? Itt állt meg a kocsiba, szarok. Ilyen se volt még, meg lett a számla. Megyek fel a számlát. Nincs víz. Ott akkor extra sebesség. Igen, hát akkor már ennyi lett volna a videó. Köszönöm szépen, hogy megtekintetted ezt a Sims 3 videót is. Nos, hogyha tetszett a videó, támogass egy lájkkal és egy feliratkozást. Elnézést, megint leállt a videó. Hogyha nem láttátok volna, Picsa meg én Picsa elment dolgozni, Robi pedig mi az a suliba. Csak ennyi történt. Nos, akkor újra elkezdem. Nos, hogyha tetszett ez a videó, kérlek támogass egy lájkkal és egy feliratkozással. Remélem, hogy a továbbiakban is követni fogjátok munkásságomat. Én Robi voltam, sziasztok!